Ez itt egy 2019-es Renault Megane Business felszereltségben, amely a Rabla program keretében 11.990 euróért kapható. Amit az autóban a legjobban ki lehet emelni, az a biztonság és a szépség. Ennél szebb Renault szerintem nincsen. A fejlesztés során nagyon nagy figyelmet szenteltek a zajszigetelésre, mind a kerékjáratokat, mind a motorteret nagyon jól leszigetelték. Lassan 10 éve már annak, hogy a Megane töréstesztje 5 csillagos, választhatjuk a 2-vel vagy az 1-el ezelőtti generációt is, nem kötelező a legújabbat választanunk. Általánosságban véve ez az egyik legkedveltebb Renault típus. Megmondom őszintén, sok Renault teszteltem már, de nekem is az a kedvencem. Nagyon jó a kormányreakciója, a gázreakciója, könnyen ki lehet vele gyorsítani, előzni, mindenkinek csak ajánlani tudom, aki egy dinamikus vezetési élményre vágyik. Nagyon kényelmes, egy olyan minőségérzetet vált ki, mint egy drága luxusautó. Nagyon szépen tagolták a motorháztetőt, ha megfigyeljük, egyetlen olyan elem sincs, ami légellenállást generálna. A business csomag nagyon sok extrát tartalmaz, nézzük is végig. Tükörbe beépített kanyarjelző, ködlámpa, ezen kívül megvan ez a gyönyörű kartfogú fényszórónk, aminél szerintem autógyártó még szebbet nem talált ki. Peugeot, Lexus, bármilyen karonforma, de ez még mindig a legjobb. A fényszóróink kanyarkövetősek és ledesek, valamint az első spoiler beosztása, tagolása, széles, hosszanti tagolás, így szélesíti magát az egész autót. Az autó 16-os alufelniken fut. A hátsó része legalább olyan durva lett, mint az eleje. Ezek a hosszan elnyúló hátsó lámpák a régi 70-es, 80-as évekbeli sportautókat idézik, nagyon tutin néz ki. Van egy 550 literes csomagtartónk, amelyeket az ülések ledöntésével egészen 1500 literig bővíthetünk. A csomagtartó nyílása nem túl nagy, át kell emelni a nehezebb tárgyakat ezen a kis részen, viszont ami ezen befér, azt mindent elnyel. Csomagtartót is lehet extrásan kérni, van már lábalnyitós verzió is, ugye ez most már nagy divat az autógyártóknál. Van benne tempomat, amely még ráfutásgátló rendszert is tartalmaz, így nem ütjük el az előttünk haladót. Ezen kívül találunk benne klímát is, mindkettő nagyon jó helyen van, a tempomatot a kormányról, a klímát a kormány mellől középről fizikai tekerőkkel állítjuk. Az autó ablakain gyári sötétítés van, természetesen a törvényeknek megfelelően. Van az autóban Eco mód, amely egy kicsit elvesz a gázreakciónkból, viszont pontozza azt, hogy hogyan vezetünk, hogyan kapcsolunk és hogyan bánunk a gázpedállal. Manuális 6 fokozatú sebességváltóval szerelték ezt a verziót, viszont elérhető egy Easy Air automata váltóval is, erről csak jót hallottunk. Az autóhoz nagyon sok extra rendelhető, head-up display, masszázsülések, holtérfigyelő, sávtartó. Természetesen ebbe is benne van a hátsó tolatóradar, így mindig látjuk, mikor valami akadály. Nagyon csúnyán csinál, ha mennénk neki valaminek. A központi egységhez Bluetooth-tal, USB-vel és jackkel is lehet csatlakozni. A kupésított tetővonalnak köszönhetően sokkal karcsúbbnak, sokkal hosszabbnak látszik az autó, nekem személy szerint a hatchback változat a kedvencem. Viszont a business csomagot is meg tudom érteni, akinek szüksége van a csomagtartóra, sokat kirándul, ezzel nyugodtan betervezheti ezt a kirándulást. A hátsó ülésre az Isofixek gyárilag be vannak szerelve, így 2 gyerekülés azonnal betehető. A hátsó térérzet sem kisebb, mint elől, szerintem brutál jól megcsinálták. Az ember, ha hátra teszi a fejét is, még marad egy pár centi. A helykínálat az egy nagyobb elvárás, mint régen. Régebb egy Daewoo Tico is 5 személyes autó volt, ugyanúgy, ahogy ez a Megane is, és szerintem ebből körülbelül 3-at lehetne csinálni. Az ülések anyaga ugyanolyan kifogástalan, mint elől, a tartása a 2 szélen ülőnek ugyancsak megvan a lábtartás, a háttartás, oldaltartás. Itt van 2 kis zsebünk, amiben tudunk tárolni ezt-azt. A fejtábláink állíthatóak mindhárom részen, itt magasságot, itt pedig még dőlést is lehet állítani. Jó kilátás van belőle, nagyon szépen szól a hangrendszer, ami gyárilag benne van. A lábtér az nagyon kényelmes,
A fejtér az még bőven belefér. Én 1,80 magas vagyok, tehát ehhez lehet hasonlítani. Szerintem egy olyan 1,85-1,90-ig bárkinek megfelel ez az autó. Megfelelő ülésállítással talán még magasabb embereknek is. Ezen a központi egységen, ami ebben van, megtalálunk mindent, amire szükségünk van. A kormány mellett a megszokott Renault-s bajusz kapcsolókat találjuk, van az autóban beszédfelismerés is. A sebességváltónak brutál jó érzete van, bőrrel, krómmal ki van díszítve, megvan a jó kis golflabda fogása, amit imádunk. A klímánk az egyzónás, viszont van rajta automata funkció, mindent fizikai gombokkal és tekerőkkel állítunk. Az autóhoz kapunk 2 darab pohártartót, amiben egy feles ásványvíz nyugodtan, kényelmesen belefér. Az üléseink fizikailag állíthatók, viszont mindent tudunk rajtuk állítani, deréktámaszt, magasság, dőlés, mindent, amit szeretnénk. Tényleg ezeket az anyagokat, ezt nem győzöm hangsúlyozni, mennyire jó megcsinálják magukat, a támaszokat is, érzik, hogy jó keményre van tömve, ez nem fog ma hónap elpuhulni és lengedezni a kanyarba. Itt találjuk a kis eco gombunkat, amit ha megnyomunk, akkor a gázreakciónk az természetesen rosszabb lesz, a légkondiból egy kicsit visszavesz, de viszont a fogyasztás miatt nem nagyon érdemes használni. Én azt mondom, hogy az a fél liter, amit ezzel nyerünk, az nem éri meg, hogy elvegye tőlünk azt a vezetési élményt és azt a reakcióidőt, amit ez az autó nekünk nyújtani tud. A szellőzők szépen krómmal be vannak vonva, mindegyik. Ez jó néz ki, ad egy kis presztist az autónak. Maga a kormány is szépen van megoldva. A fogása az nagyon jó, a szokásos Renault kormány. Ugyanazt találjuk mondjuk egy Renault Clio-ban is. Ha az a teszt érdekelne esetleg titeket, akkor itt tudjátok megnézni. Ott megnéztük, mit tud a legolcsóbb rablaprogramos Clio. Szerintem mindent tud, amit csak kell, vagy ami egy mai autótól elvárható. Elektromos ablakaink vannak elől, valamint elektromos tükörállításunk. Kaptunk egy óriási kesztyűtartót, már sokszor elmondtam, de tényleg be lehet nyúlni egészen a motorig. Nagyon sok minden elfér benne. Elől van egy szivargyújtós töltőnk, valami USB-nk, és a jack csatlakozónk is. Ezt a Renault Megane Business-t a székelyudvarhelyi Autogroup Simó, Renault és Dacia képviselető hoztam el, ahol a Romániában forgalmazott összes Renault és Dacia modell megtalálható. Megtalálod őket a Betlenfalvi út 298 szám alatt. Ezen felül van egy óriási, márkafüggetlen használt autóparkjuk is, ahol több mint 170 autóval dolgoznak, nem csak Renault és nem csak Dacia, hanem minden. Ami egy nagy előny náluk, az autóknak a múltja le van ellenőrizve, valamint garanciával adják őket. Egy nagyon fontos dolog, beszámítják régi használt autódat, még akkor is, ha nem újat veszel, hanem használtat. Tetszett ez az epizód? Kérlek, iratkozz fel a YouTube csatornánkra, a jobb alsó sarokba kattintasz, itt tudsz feliratkozni, valamint kövess minket a Facebookon extra tartalmakért. A következő adásunkban egy hibrid sportautót, egy Volkswagen Golf GTE-t fogunk megnézni kicsit közelebbről.